Bemelegítéssel kezdünk, forgasd a fejed oldalra. És döntsd. Megállunk középen, nagy levegő, karamelés, és leenged. Vállkörzések hátra, karkörzések, előre váltva. Húzunk hátra 2, és oldalra. Kaszálás. Megállunk középen, csípőkörök. Másik irány. Törzskörzés. Másik irány. Támaszkodunk a térden, domborítás, homorítás. És domború háttal jövünk fel. Rogyasztás. Szélesebb feltezben ugyanez. És fordulunk az egyik irányba, magas tartásban a kar, húzzuk hátra a kart, toljuk előre a csípőt. És váltjuk az oldalt. Zár a láb, körözd kifelé az egyiket, visszafelé, boka és csuklókörök, és csele, vissza, boka és csuklókörök. Köszönöm a bemelegítést! Egy kardió feladattal fogunk kezdeni. Szűk terpeszből guggolás és szökkenés lesz a feladat. Vegyél egy törölközőt és tedd be a talajra, ezen kell majd átugranod. Guggolunk, és innen átszökkenünk. A karral lehet lendületet venned. 16-ot végez belőle, és 3 kört. Kitörések fognak következni. Széles terpeszben helyezkedjen, rakd csípőre a kezedet. A lábfejek egymással párhuzamosak legyenek, amikor a feladatot elindítod. Végezz egy kitörést oldalra, gyere vissza középre, fordulj át a másik oldalra, és végezz így is egy kitörést szembe. Középre vissza. Oldalsó kitörés. Fordulunk, és szembe kitörés. Végezz 10 a bal lábbal, majd 10 a jobb lábbal, és 3 kört. Ehhez a feladathoz szükséged lesz egy törölközőre. Vállszélességnél szélesebben fog meg, kapaszkodj benne, kicsit húzd szét. Szűk terpeszben fogunk guggolást végezni, kar emeléssel. Gyere le guggolásba, emeld közben a kart a fül mellé, majd pedig vissza. Végig nyújtózik a gerinc és a fejtető, a térd nem megy a lábfej elé. Lassan végezd a mozdulatot, és próbálj minél mélyebbre belemenni a guggolásba. Végezz belőle összesen 16-ot és 3 kört. Kitörés következik törzsfordítással. Kapaszkodj a törölköződben, vállszélességben fogd meg, emeld a karjaidat másik középtartásba. Lépj előre az egyik lábbal. Feszes a has, egyenes a gerinc.
Kitörést végzünk, és az előlévő láb irányába fordítjuk a törzset, majd vissza. Az előlévő lábnál a tért soha nem menjen a lábfej elé. Végezz 10 úgy, hogy az egyik lábad van elől, 10 úgy, hogy a másik láb, és 3 kört. Lábemeléseket fogunk végezni oldalra, döntött törzsel. Legyen az egyik lábad a tartóláb, emeld a karjaidat melső középtartásba, és egy kicsit dönts meg a törzset. A másik lábat pedig hajlítjuk. Kapaszkodunk a törölközőbe, és így végzünk lábemeléseket. A mozgó lábnál maradjon meg végig a derékszög. A szemeddel kapaszkodj bele egy fix pontba, az segít az egyensúlyt megtartani. Végezz 12-t az egyik lábbal, 12-t a másik lábbal, és 3 kört. A talajon folytatjuk tovább, könyöktámaszban, tenyérrel lefelé. Feszes a has, plankben tartod magad. Innen, megtartva a könyökben a derékszöget, emel a kar, majd vissza. És a másik. Próbáld minél kisebb csípőmozgással véghez vinni a feladatot, maradjon közben egyenes a gerinc. Végezz belőle összesen 12-t és 3 kört. Ugyanebből a kiinduló helyzetből indulunk, tenyértámasz, könyöktámasz. Csak most a láb fog dolgozni. Tartod magad plankben, és sétálsz a lábaddal oldalra, majd vissza. Nyit, nyit, zár, zár. Nyit, nyit, zár, zár. Most is minél kevesebb csípőmozgással végezd a feladatot, ebből is 12-t és 3 kört. Mert csak egy kis hasizom feladat van hátra, feküdj a hátadra, húzd fel a lábakat és zárd össze a talpakat. Engedd szétnyílni a térdeket. Tenyereket érintsd össze, told el derekadat, és így végezz hasprést, úgyhogy közben előre emeled a kart. A csípőnyitás maradjon meg végig, a derekaddal végig törekedj lefelé. Végezz belőle összesen 20-at és 3 kört. Továbbra is hasizom feladat következik, hátonfekvésben vagyunk, nyakadban a kéz, és az egyik lábadat tedd keresztbe a másikon. Derekadat told a talajba, és így végezz hasprést, oldalirányba hozd a könyököd az ellentétes térdhez. Végezz 10 az egyik oldalra, majd válts lábat, 10 a másik oldalra, és 3 kört. Nyújtás következik, hátonfekvésben kezdjük. Öld át a lábakat, majd nyújt a jobb láb. Leenged a bal. Hozd keresztbe, fejjel ellentétesen fordulj. Középre visszajövünk és megcseréljük. Keresztbe hoz a láb. Középre visszajövünk, átfordulunk a hasunkra, tenyértámasz. Told föl magad,
Vállakat hátra forgatjuk, nagy levegők a mellkasba. Hátra toljuk a feneket, tenyereket előre, domború a hát. És emelkedünk föl térdelő támaszba, domborítás, homorítás. Emelkedj fel, lépj előre az egyik lábbal, húzd a hátul lévő lábadat finoman magadhoz. És cseréld meg. Leülünk nyújtott ülésre. Pipál a lábfej, egyenes háttal ráhajolunk a nyújtott lábra. Jövünk föl, és törökülésben helyezkedünk el. Egyenesít a gerinc, lerak az egyik tenyér, másikkal húzzuk le a fejet. És csere. Középen a fej, kulccsal a kéz, széthúznak a lapockák, mély levegők a hátba. Hátul kulcsoljuk, mellkas kiemel, mély levegők a mellkasba. És elől átölel az egyik kar, picit húzzuk oldalra. Csere, másik kar. Vállon a kéz, lehúzzuk a vállat, fejtetővel nyújtózunk felfelé. Lazíts. 3 nagy levegővel zárunk, szívjuk, és elengedjük. Szív a levegő. Kedves egészségedre!